Beszél Edina vagyok, katolikus családban születtem egy vidéki városban. Édesanyám gondviselésének köszönhetően nálunk a vasárnapi szentmisék rendszeresek voltak, hittanórára jártunk a húgommal és cserkészek voltunk. A kitűnő tanulmányi eredmény nem volt elvárás, viszont motiváltak benne, és igazából minden támogatást megadtak ez a szüleink. Így már gyerekkoromban kialakult bennem egy istentudat, illetve egy imádkozás, egy szokás az imádkozásra, maximalizmus és teljesítményorientáltság. Sportolni 13 éves koromban kezdtem el, leginkább hiúságból, ugyanis serdülőkoromban átalakult egy kicsit a testem, ami nekem nem tetszett, és ösztönszerűen kezdtem el futni, kerékpározni, úszni, kosárlabdázni, teniszezni, majd 17 évesen konditeremben edzeni. És számomra ez lett a szerelemsport. Ezt a mai napig űzöm. Főiskolai tanulmányaimat Budapesten végeztem, és így, hogy kikerültem a családi fészekből, és úgymond egyedül voltam a fővárosban, nyitott lett az elmém a világ folyamataira, és rájöttem arra, hogy semmi nem történik véletlen velem, illetve a világban sem. És ekkor történtek a főiskolai évek alatt velem olyan csodák és olyan átélések, amiket én abszolút Istennek tulajdonítottam, és én innentől számolom a tudatos hitemet, és azt, hogy elkezdtem Istent keresni, és már önszántamból jártam szentmisére, illetve önszántamból imádkoztam, és kértem Isten áldását az életemre. A diplomám megszerzését követően 1 évet dolgoztam a szakmában, mert a szívem a sport irányába húzott, és aerobik edzői, majd a testépítőedzői tanfolyamokat elvégeztem, és azután 10 évig csak edzősködtem. Mindig is kerestem a kihívásokat, és azt, hogy tudok a komfortzónából kikerülni. Úgyhogy részt vettem például 24 órás aerobik maraton versenyen, vagy futóversenyeken. Voltak mentoraim, edzőim, akiktől nagyon sokat tanultam. És az egyik edzőmnek a tanácsára elkezdtem testépítő versenyre készülni. Ez volt az a sport, amit nagyon szerettem. Nagyon tetszett, hogy változik a testem formája, ahogy elérem a versenyformát, illetve azt gondolom, hogy ez az a sport számomra, ahol teljesítményorientáltság kell, motiváció kell, maximalizmus, precíznek kell lenni, kitartónak, türelmesnek, és ez egyfajta önmegvalósítást is jelentett számomra. 6 évet versenyeztem ebben a sportban, nagyon jó eredményeket értem el. Magyarországon 4-szeres szuperbody bajnok voltam, többszörös kupagyőztes, nemzetközi színpadon pedig világbajnoki 2.-3. helyezést értem el. A felkészítő edzőm lett a párom, és vele 7 évig voltunk kapcsolatban, már a kapcsolatunk elején összeköltöztünk, és ez egyfajta nagyon szoros kapcsolatot alakított ki kettőnk között. Ez azt jelentette, hogy mind a szakmai életünk, mind pedig a magánéletünk összeforrt, és mind a hétköznapokban, mind pedig hétvégén a szabadidőnket együtt töltöttük, és ez egy nagyon erős ragaszkodás alakult ki kettőnk között. Az életemben ő volt ez az ember, akire mind férfiként, mind pedig szakemberként is felnéztem, tiszteltem, szerettem őt, megbíztam benne, biztonságban éreztem magam mellette, és úgy éreztem, hogy szeretve vagyok. Viszont a kapcsolatunk 6. évében már jöttek a problémák, és úgy gondoltuk, hogy ezt megoldjuk. Azonban az ő életében jött egy másik lány, akivel megismerkedett, és a mi kapcsolatunk véget ért. Ez volt az a pont az életemben, ahol talán legelőször a legmélyebbre kerültem, és nagyon megtörtem. Arra emlékszek, hogy Istennek hálát adtam a kapcsolatért is, és bár nem szívből, de hálát tudtam adni azért, hogy ebből a kapcsolatból kivett engem. Tudtam akkor így az eszemmel, hogy ő egy más útra akar engem elvinni, és egy más utat tervezett nekem. Viszont körülbelül a szakítást követő 1-2 napban azt gondoltam, hogy én csak álmodom, és ez nem velem történik, és hogy majd felébredek. És amikor tudatosult bennem, hogy ez valóság, akkor igazából belemenekültem a bulikba, a fesztiválokba, a partydrogokba, aztán később az edzésekbe, a munkába, de ezek nem vezettek semmi jóra. Amit éreztem a szakítást követően, hogy lecseréltek, mert én nem vagyok elég jó, nem vagyok elég szép, nem vagyok elég értékes, megalázottságot éreztem, dühöt,
gyengeséget, félelmet, magányt, és folyamatos negatív gondolatok voltak a fejemben, hogy ami miatt önbizalomhiányom lett, megfelelési kényszerem, kisebbségi komplexusom, nem bíztam meg az emberekbe, távolságtartó lettem, és egy falat építettem magam köré, amivel védtem a lelkemet. Istennek hála, ő küldött angyalokat emberek személyébe, akik mellettem voltak, illetve megnyitott olyan ajtókat, amikre nem is gondoltam volna korábban. Ebben az időben kezdtem el nagyon sokat sétálni a szabadban, és ekkor tudtam megnyugodni, gondolkozni, imádkozni, Istennel beszélgetni. És egy ilyen séta alkalmával egy belső hang egyszer azt mondta nekem, hogy ne félj, mert nem vagy egyedül, Jézus mindig veled van. És akkor éreztem a szívemben egy nagyon nagy nyugalmat és békességet, és onnantól kezdve tudtam, hogy Jézus itt van velem, bárhol legyek, bárhova menjek, és éreztem az ő erősségét mellettem, és az egyedüllétek, magány miatti szorongások azok elmúltak már. Azonban ezt követően még mindig a negatív gondolatok jöttek a fejembe, hogy nem vagyok értékes, nem vagyok szép, nem vagyok szerethető. Igazából ezek a saját negatív gondolataimnak a börtönébe kerültem, és tudtam, hogy én nem ilyen ember vagyok, de nem tudtam ebből megszabadulni. És egy következő ilyen csendes séta alkalmával ez a belső hang megint szólt, és azt mondta, hogy nem teszek rá nagyobb terhet, mint amennyit el tudsz hordozni. Én akkor még nem olvastam a Bibliát, és nem ismertem ezt az igét, de azóta már ismerem, hogy Isten azt mondja, hogy ő emberi erőt meghaladó kísértést nem tesz ránk, és abból a kivezető utat is meg fogja mutatni. És ez velem is így történt. Ezt követően pár hét múlva egy akkor már megtért élőhitű keresztény testépítő ismerősöm által egy pünkösdi karizmatikus gyülekezet Isten tiszteletén voltam, ahol találkoztam életemben először Isten végtelen, feltétlen nélküli szeretetével. És akkor én azt éreztem, hogy nekem ez kell, én innen nem szeretnék távol lenni, én szeretnék Istennel együtt élni tovább. Ugye én ettől a naptól számítom az élő hitemet az élő Istennel. És ő akkor megmutatta nekem azt, hogy ő mennyire szeret, és hogy mennyire tökéletesnek teremtett, és hogy mennyire gyönyörködik bennünk, és hogy gyönyörködik az imáinkba, és én nem mondhatom azt magamról, hogy nem vagyok értékes, vagy nem vagyok jó, mert azzal Isten munkáját és az ő alkotásait ósmárolnám. Úgyhogy szeretnélek bátorítani, hogyha hasonló helyzetben vagy, mint én voltam, hogy keresed az utad, vagy azt gondolod, hogy nem vagy szeretve, vagy nincs önbizalmad, vagy nem vagy eléggé értékes, akkor tudd, hogy van egy mennyei apukád, aki nagyon szeret téged, és ő várja, hogy szólítsd meg, és hogy meg tudja neked mutatni azt az elképzelhetetlenül nagy, végtelen szeretetet, amit ő tud adni. És hidd el, hogyha engem kivezetett ebből a mély gödörből, akkor veled is meg fogja tenni. És ne hagyd, hogy ezek a negatív gondolatok, amik a fejedben vannak, azok lehúzzanak. Mert, ahogy az ige is mondja, nem romlást tervezett, hanem Isten reményteljes jövőt tervez nekünk.